Köszöntöm nézőinket, az előbbiekben átadták a Karcak-Kumaras közötti felújított utat. Dr. Fazekas Sándor földművelési miniszterrel beszélgetünk. Példaértékűnek nevezte ezt a beruházást, amely, amint elhangzott, már 2003-ban is elkészülhetett volna. 2003-ban már egy lépésre voltunk attól, hogy ez a felújítás megvalósuljon, de az akkori kormány számára nem volt fontos az, hogy miképpen lehet itt boldogulni, hogy lehet közlekedni. Most egy nehéz gazdasági válság után az első volt a Karcak-Kumadaras út felújítása, ez közel 3 milliárd forintból valósult meg, és mindenki láthatja, hogy igazán jó minőségben, sima felülettel, patkákkal, buszöblökkel igazán megemelte a karcagi városképet is. Én bízom benne, hogy odafigyelő közlekedéssel egymásra vigyázva tudjuk majd használni ezt az utat, és így a térség megközelíthetősége észak-déli irányú forgalom által is javul. Hozzátartozik, hogy további fejlesztések vannak, hiszen a Füzesabony-Tiszafüred szakasz is folyamatban van, és most az a célom, az a célunk az önkormányzatokkal együtt, hogy a Tiszafüred-Kumadaras hiányzó szakasz megújítása is megtörténjen. Ez annak a vidékpolitikának, területfejlesztési politikának a fontos eleme, hogy egyrészt, ha megígérünk valamit, megtartjuk, megígértük ezt az útfelújítást, és lám, el is készült. A másik pedig, hogy az ország minden területén fejlesztésekre van szükség, itt nálunk a Kunságban is, és ezt jó néhány ilyen beruházás is mutatja, mint ez az útfelújítás, amit most adtunk át. Köszönjük szépen! Köszönöm! Dabos László polgármester is örömét fejezte, hogy végre elkészült ez az útfelújítás. Hát igen, ez egy természetes dolog. Szerintem mindenki kifejezi az örömét, hiszen hosszú évtizedeket vártunk arra, hogy valóban alapjaiban újuljon meg a 3401-es, a Karcak-Kumadarasi útszakasz. És hát azt hiszem, hogy a biztonság is javul, hiszen itt azért, akik itt jártunk, hát néhány szakasz teljesen életveszélyes volt már. Ez így igaz. Nem csak az élet itt a fontos, hanem az is, hogy valóban egy olyan összekötő út legyen, ami a turisztikai szempontból megfelelő, gazdasági szempontból megfelelő, hiszen hiába vannak új üzemek, hiába vannak vállalkozások, hanem lehet megközelíteni. Ez a vidéknek mindig egy nagy átka volt. Az autópályák építése is rendkívül fontos, de az autópályákra is valamilyen úton el kellene jutni. Ezért is éreztük úgy, hogy túl azon, hogy valóban már nem volt járható ez a Karcak-Kumadarasi út, ez rendkívül módon lassú volt, de gazdasági szempontból is egy fontos történelmi pillanat. Köszönjük szépen! Köszönöm a lehetőséget! Kovács Sándorral, a megyei közgyűlés elnökével, tiszatavi megbízottal beszélgetünk, hiszen itt elhangzott, hogy a Tiszatóhoz is egy kicsit közelebb juthatunk azzal, hogy könnyebben lehet közlekedni már Kumadarasig. Hát ez igazából a karcagiakat úgy érinti, hogy nagyon sokan, hogy el tudjanak jutni az autópályára, a hármas autópályára, itt jártak Füzesabony felé, és ez a karcagiaknak mindenképpen jó, hiszen aki közlekedik akár a hármas autópályára, az látja, hogy Füzesabonytól Poroszlóig is a felújítás megkezdődik, a hidat is újítják fel, és én azt gondolom, hogy ez a térségnek mindenképpen jó lesz, hogy egy jó minőségű, használható úton tudunk akár Budapest irányába is közlekedni. Nem csak Karcagnak, Berekfürdőnek, a Tiszatónak jó ez, hanem az egész térségnek, a megye egész keleti részének nagyon jó ez az útfelújítás, és hát igazából már én annak örülnék, hogy azok a tervek is begyorsulnának, ami a 4-es autópálya fejlesztése lenne. Reméljük így lesz. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen!